Üdvözlöm a kedves hallgatókat, én Donga Dóra vagyok, és a Hír FM mai debreceni adásában az 1956. október 23-ai helyi történésekre emlékezünk vissza. Pintér József és Medve József a debreceni Szent József óvoda, általános iskola, gimnázium és kollégium történelem tanárai avatnak be bennünket a részletekbe. Ugye már 67 évet utazunk vissza az időben. Feltétlenül lehet, hogy október 23-ával kell kezdenünk, hanem egy sokkal korábbi dátummal. Én itt lehet, hogy az október 19-ét említeném, amikor a diákok összegyűltek, hogy összeállítsák a pontokat, hogy mit szeretnének megvalósítani vagy elérni. De lehet, hogy korábbra kell menni? Akár Sztálin halálához? Sztálin halála után Magyarországon is változások történtek. Nagy Imre került a kormány élére, aki a júliusi kormányprogramjával meghirdette a változásokat. A szovjet nyilván jóváhagyással bekövetkezett ugye lazításokat a rendszeren, mert fölhagytak a kitelepítésekkel, a koncepciós perekkel, erőszakos TSS-ítéssel, az ítéletek szigorúságával. Tehát, hogy egy ilyen lazább időszak kezdődött, egy kis enyhülés sztálini korszak után Magyarországon is. Nagy Imre kormány meghozta ezt, és valójában szabadabb lett a légkör, szabadabban lehetett összegyűlni, gyülekezni, megalakul a Petőfi kör Budapesten, az irodalmi újság az íróknak alapja. Nagyon bíráló cikkeket közöl az akkori jelenkor Magyarországáról. A visszhangja ennek a Budapesten bekövetkező valamelyest enyhülésnek nevezhető ugye folyamatoknak. Debrecenben is megvolt a leképeződése. Itt is megalakul egy hasonló vitakör, mint a Petőfi kör Budapesten, itt Kossuth körnek nevezik. Debreceni értelmiségiek, fiatal értelmiségiek vesznek ezen a fórumon részt, ugye mire megkapják az engedélyt, már 56. októberében vagyunk, 13-án tartják az első ilyen estet. A megyeháza épületében óriási érdeklődés, tehát rengeteg ember zsúfolódik be oda, és ugye a meghívott az Losonczy Géza, budapesti, ugye akkoriban a reformoknak egyik ugye vezéralakja, a Nagy Imre politika híve, Nagy Imre csoportjához tartozott ő is, ugye még az 53-as kormányprogram után. Nagy Imre tudjuk azt, hogy 53 és 55 között volt először kormányon. Ez a két évnyi időszak meghozta az enyhülést. Ugye rendszeren ezeket a bekövetkezett torzulásokat igyekeztek kiigazítani, helyre tenni. Ugye megszűntek a kitelepítések, a koncepciós perek, az internálások, a elítélteket ugye rehabilitálni kezdték, így a Rajkpernek az elítéltjeit is ugye ugyanígy ismét tárgyalták az ő perüket, következménye a rehabilitáció. Ez is itt van az előzmények között, és az is, hogy 56. október 6-án újra temetik Nagy Imrét és társait, ugye. Újra temetik, és már ott is rengeteg ember összegyűlik, mintegy 200 ezeren azt mondják, és ott volt Nagy Imre is, aki akkoriban már, és még nem volt pártag, mert kizárták előtte a pártból 55-ben, miután ugye ő véghez vitte ezt a, hogy mondjam, új kurzust, amiben következik az enyhülések által, és már akkor azt mondják, hogy ha ő csettint, int egyet, hogy akkor most kezdjük elvtársak, már akkor bekövetkezhetett volna 56. Mármint a forradalom szabadsághoz, ugye kitörése. Miért vártak akkor ennyit? Miért kellett jóformán egy évet várni erre, idézőjelbe várni? Hát nehéz ezt így megmondani, hogy miért kellett várni. Szerintem akkorra értek meg a változások, hogy ezekből legyen egy minőségi változás. Szerintem ez miatt lehetett ez így. Mert nem jöhetett. Tehát Nagy Imrét, amikor leváltották, visszatért az ortodox kommunista kurzus Magyarországon, Hegedűs András miniszterelnöksége idején. Tehát az történik, hogy a Rákosi emberei, akik nem akarták a reformokat, amit Nagy Imre bevezetett, azok kerültek ismét hatalomra. És ők visszafogták megint ugye a változásokat, van, amit nem tudtak már visszahozni. Tehát nem tudták visszahozni a kitelepítéseket, nem tudták visszahozni a... nem tudták leállítani a koncepciós pereket, amelyek ugye
megtörténtek, és rehabilitálták ezeket a végastáltalon elítélt kommunistákat. És ezek valahogy így értek be ezek az események, ezek a változások. Uh-huh. Meg nyilván lengyel események, külpolitika is közrejátszott, a pozdani lengyel felkelés ugye adott egy lendületet a szervezkedésnek, mert ez is benne van itt a okokban, hogy miért éppen akkor történt, mert az egész Budapesten, mint lengyelek melletti szimpátia tüntetés indult. Szervezkedés. Igen. Nem téri gyűlés, ugye. Az ifjúság így kapcsolódik be. Megalakul a MEFESZ, ezt is mondani kell, ugye, október 16-án Szegeden megszerkezték a követeléseiket az egyetemisták, ugye az ifjúság megint fontos szerepet játszik az eseményekben. Ők a szikra, a hordozói és kirobbantó is az eseményeknek. És hogy ez így alakult, így játszottak össze a dolgok. Október 19-én, hogy egy kicsit 3 napot utazunk, és október 19-en répünk, ugye említettem, és beszélgetünk itt arról, hogy lényegében akkor gyűlnek össze, és írják a pontokat, vagy fogalmazzák meg azt, hogy mit szeretnének elérni. Ki tudunk emelni ezekből a pontokból a párat? Ha jól tudom, 16 pont. 16 pont, igen. Igen, és akkor majd Debrecenen is rátérünk, hisz úgy tudom, hogy Debrecenben viszont 18. 20. 20 pont volt? Hát amit kiemelnénk, az a függetlenség, ugye, szovjet csapatok kivonása Magyarországról, demokratikus politikai viszonyok, több pártrendszer, szabad választások, gazdaság átszervezése, átgondolása, átszervezése, erőszakos TSZ-esítés leállítása, ezeket lehetne egy most egyből így kiemelni. A Rákosi korszak címervilágát megszüntetni, a Rákosi címert ugye helyette a Kossuth címert visszahozni. Felmerült ez a kérdés, hogy miért nem volt 55-ben változás. Ne felejtsük el, hogy diktatúrában élünk akkor. Megvoltak a tapasztalatok, hogy milyen egy totális diktatúrában élni, és a félelem mindenkiben benne volt. És főleg azt, ha látjuk utána, hogy 1956 után is milyen megtorlás volt, és a Kádár korszak sem volt akkora enyhülés, mint amit sokszor a történelemkönyvek tanítanak, hanem az is diktatúra, az is a diktatúra időszaka, hiszen a 80-as években is még visznek el embereket, kínoznak meg, elektrosokkot alkalmaznak, tehát a félelem az benne volt az ember, benne volt az egész magyar társadalomban. És hogyha már a várakozásról beszélgettünk, és hogy miért idézőjelben, hogy akkor is ugye 55 után azért vártak, megféltek ezek szerint az emberek, ami érthető, hogy itt is azért eltelt 19 és 23 között ugye 4 nap. Itt ez alatt, az időszak alatt mi történhetett? Debrecenben a MEFESZ általi kezdeményezés kiemelhető, amikor 22-én telefonáltak Debrecenbe, hogy megalakult a MEFESZ Szegeden, és ugye hozták a hírt, hogy megszerkeztették a követeléseiket. Debrecenben is ugye elkezdtek készülni valamire. 22-én este telefonáltak Pestre, hogy ott az egyetemisták, műegyetemisták ugye mire készülnek. Uh-huh. Műszaki egyetem hallgatói. Hogy szimpátia tüntetés a lengyelek mellett, ugye, a lengyelek érdekében, lengyelek ügyét megsegítve a Bem téren. Ugye miért éppen Bem téren, mert ugye magyar-lengyel történelemnek a közös hőse. És hogy ők ezt megszervezik. És itt az itteni MEFESZ tagozata értesült erről, és nyilvánvaló, hogy fölhívás is volt ez, hogy akkor ti is szervezetek valamit itt Debrecenben. Az egyetemisták meg a fiatal tanársegédek vették kézbe a szervezkedést. 23-án akcióba is léptek, tanítás elindult az egyetemeken, de néhány fiatalember, tanársegéd és egyetemi hallgató szervezésével tanítás ugye megszakadt, és megszerkeztették a 20 pontban ugye a követeléseiket a debreceni egyetemisták is, és azon nyomban intézkedtek, tehát elkezdték a szervezkedést, mind a 3 egyetem, akkori Debreceni Egyetem, a KLTE, a Mezőgazdasági Akadémia és a DOTE hallgatói föl lettek szólítva, hogy gyertek, akkor összehívjunk benneteket egyetem térre, és akkor ott ugye felolvassuk a követeléseinket, a 20 pontot, és utána induljunk el a városközpontba, ahogy a budapestiek is csinálják, meghirdették ugye, induljunk el mi is a város központjába, és ugye fogadtassuk el az akkori pártbizottsággal a
követeléseinket, illetve hogy ezeket a 20, ezt a 20 pontban fogalmazott követeléslistát, ezt az akkori Néplap, ez egy napilap volt akkoriban Naplóhelyen Debrecenben, hogy akkor a Néplap ezt hozza a délutáni kiadásában, azon nyomban, ugye, hogy ezt fogadtassák el ugye a pártbizottsággal. Szóval, hogy ők délelőtt ezt megírták, megfogalmazták, és már aznap délután? Igen. Már aznap ugye elindulnak 11 órakor az egyetem térről, az egyetemisták néhány ezren a város központja felé, először mennek a Perényi utcába, a pártbizottság épülete elé, ahol a városi előkelőségek összejöttek, ugye a pártemberek, a pártvezetők, nem voltak egy állásponton, hogy mit kell csinálni az egyetemisták követeléseivel. Volt, aki lövetni akart mindjárt, ugye volt, aki pedig Komolcsin Zoltán, az akkori párt titkár, ugye azt mondta, hogy óvatosabban kell bánni velük, nem tudjuk, hogy mi is lehet ebben. Uh-huh. Valahogy így, ugye, így beengedték őket, elmondták, hogy mit akarnak, és a pártbizottság emberei rábólintottak a dologra, úgyhogy a 20 pont kinyomtatásra kerülhetett a döntésük alapján. Uh-huh. Azonban a tömeg a déli órákban ezt követően, ugye, nem ment szét. A városban itt már, mikor már csatlakoznak ugye a egyetemistákhoz, az utca emberei, munkások, diákok, középiskolások is, akkor már a város központjában 3 óra felé olyan 30-35 ezeren lehettek. És az volt az első cél, hogy akkor menjünk a megyei rendőrfőkapitányságra, mert ott voltak fogva tartva a politikai foglyok, hogy engedjék őket szabadon. Ezt akarták elérni. És amikor ugye menet közben ugye elindulnak, ugye nyilván tömeg ugye neki lendül, a hatalom is szervezkedik, gyorsan fölkérik a Kassai úti akkoriban ugye Gábor Áron laktanyának a vezetőjét, akkori vezetőjét, Garab Imrét, hogy intézkedjen gyorsan ugye, hogy küldje a katonákat az utcára, hogy verjék szét ezt a tüntetést, ugye. Uh-huh. Ő azonban megtagadja ezt a parancsot, azt mondja, nem küldi utcára a katonáit. És akkor nem maradt más hátra, mert a Kossuth laktanyának a vezetője nem volt Debrecenben, akkor házon kívül volt, meg ott nem is voltak, ugye, nem volt annyi katona, tehát távol volt az ott lévő hadseregnek, katonaságnak a nagyobb része. Így hát nem maradt más hátra, mint az ávósokat bevetni Debrecenben, azok pedig a Sámsoni úti laktanyában voltak, Simon János főparancsnokság alatt, aki azon nyomba hajlandó volt ugye akcióba lépni, és oda vezényelték az ávósokat a Kossuth utcára, a rendőrfőkapitányság közköré. Uh-huh. Tömeg, ahogy megindult, ugye először úgy lőttek, hogy bedobtak egy pár füstbombát, meg lőttek figyelmeztető lövéseket, vaktoltényeket, ugye lőttek rájuk, ugye nyilván látták azt, hogy nincs semmi. Tömeg továbbra is vonult, és akkor alkalmazták az éles lőszert, sortvizet lőttek. Tulajdonképpen erről azt érdemes tudni, hogy ez még jóval korábban történt, mint ahogy Budapesten eldördültek az első lövések. Délután 5:30 óra tájban dördültek az első lövések el, amikor a tömeg ugye a megyei főkapitányság, rendőrfőkapitányság felé indult el. És ennek a következménye az, hogy 2 halott, és többféle forrást találtam, 6 sebesült, ebből 3 súlyosabb, 3 könnyebb, míg máshol pedig az, hogy 30 sebesült is volt. Nyilvánvaló, hogy nem minden ávós lőhetett, én gondolom, ugye, ha 2 halott volt, és ugye csekélyebb számú sebesült, nem csak idézőjelből csekélyebb, ugye. Nyilván, hogy nem mindenki lőtt a tömegre, hanem valahogy feje fölé próbáltak, talán némelyek, ha volt lelkiismeretük. Ezeknek is volt lelkiismerete biztosan. Ezek az úgynevezett kék ávósok voltak. Sámsoni úti laktanyában. És ezzel Debrecenben ugye megtörténik a forradalom tulajdonképpen, hogy követeléseket fogalmaznak meg, hogy tömeg vonul fel politikai célok érdekében. És hát nyilvánvaló, hogy a tömeg, amikor látják azt, hogy milyen elszánt ávósokkal állnak szembe, akkor széllyel szélet. De nem mennek haza, hanem elindulnak az egyes üzemekbe, 3 helyre indulnak el tulajdonképpen. Visszamennek egy része a tömegnek az egyetemre megszervezni az estére hirdetett, kora estére hirdetett, ugye egyetemista nagy gyűlést az egyetemen. Másik 2 csoport pedig az MGM-hez, Nyugati utcán volt akkor egy helyük, egy ilyen gyárrészlegük, oda akartak a munkásokat ugye megnyerni
a követeléseknek, a másik pedig az akkori járműjavító felé, amelyik szintén ilyen elvbástyája volt az akkori ugye munkásosztálynak, és ezeket próbálták megnyerni. Úgyhogy ezzel mondhatjuk azt, hogy a központban az események úgy véget is értek a város központjában. Egyetemen tovább ugye történtek, ugye, mert meghirdették a nagygyűlést, és azzal szakadt félbe, hogy ugye Debrecenben lövöldöznek. Ugye itt város központjában a tömegre lőttek, és akkor nyilván az esti órákban ilyen zűrzavar van, kaotikus állapotok, ugye, és aztán másnap pedig len, ugye, elérték azt munkások, munkás osztálynál, hogy általános sztrájkot hirdettek, ugye tekintettel arra, ami Budapesten történt, mert elérkeznek a hírek, ugye akkoriban még nem olyan gyorsan érkeztek el a hírek, hogy mi történt Budapesten. És velük való szolidaritás érdekében ugye általános sztrájkot hirdettek a városban. A tüntetésre és a tüntetőkre visszatérve, ez a tüntetés mennyire volt hangos, mennyire volt erőszakos, mennyire volt békés? Tanú. Ott voltak és részt vettek az eseményekben, azok nem egyhangúan, egybehangzóan válaszoltak. Az ávósok azt mondták, hogy azért lőttek, mert már ott puskát cibálták ki a kezükből a tömeg emberei, míg a többiek azt mondták, hogy nyilvánvaló, hogy békés tüntetés, de amikor megindultak egy politikai célt végrehajtani, politikai foglyokat kiszabadítani, nyilvánvaló, hogy ez már ugye, tetlegességgel történhetett volna elő, vagy utóbb bekövetkezett volna valamilyen csetepaté lövöldözés. Mert be nem engedték volna oda őket biztos. Ott történt a sortűz a színház előtt tulajdonképpen színház előtti épület. Ott van az emlékmű is. Na, ott történtek ezek a ez a sortűz ott történt, és ott nem is tudni pontosan a vallomások, tehát eltérőek. A félelem mennyire lett úrrá az embereken, vagy pont ellenkezőleg hatott maga a tüntetés utáni sortűz? Hát tudni kell azt, hogy az embereknek a türelme már nagyon-nagyon túlfeszített volt. Ami érte őket a Rákosi korszakban, ugye, sok sérelem, igazságtalanság, kitelepítések, internálótáborok, munkatáborok, ugye, becsapás, békekölcsönjegyzése, kötelező volt minden munkás dolgozónak, ugye, jegyezni békekölcsön, hogy soha nem kapott, aztán majd vissza, ugye. Aki nem tette meg, azt diszkriminálták a munkahelyén, tehát rosszabb munkahelyre tették általában, tehát megitta a levét annak, hogy ő nem jegyzett békekölcsönt. Aztán hátrányosan voltak megkülönböztetve az osztályidegenek. A polgári osztály, az értelmiség, a régi rendszer haszonélvezői. Nyilván most egy régi horti korszakbeli katonatiszt, nem lehetett katonatiszt, egy kórházi portás, egy halott mosdató lehetett ugye a tábornok úrból, esetleg, hogyha megtűrték, és nem akasztották föl, még a háború utáni időkben. Aztán itt van a terror, hogy ártatlan embereket üldöztek, hogy mindenki rettegett, ugye, mert így tudták a diktatúrát fönntartani, az embereket rettegésbe tartott. Sok embert hurcoltak meg ok nélkül. Nyilván okkal is, de ok nélkül még többet. Csengő Frász például, ugye, ezt ki lehet emelni, hogy a Fekete Pobjeda hajnali órákban jött, hajnali háromkor, akkor becsöngettek valakihez, akárki, ugye. Tehát, hogy családbarátja, vagy rokon, vagy valami, ugye. Valamilyen fontos ügyben Csengő Frász, ugye, fogta el az embereket. No, akkor kiért jöttek most, kit fognak majd elvinni? A Fekete Pobjedával. Az AVH, ugye, székházába, és összeverni, vagy nem tudom, mivel vádolják, ugye. A hazugság, ez ugye általában ott volt, hogy a demagóg retorika, ugye, tömegkommunikációt arra használták, hogy demagóg retorikáikat a kommunisták, ugye, elterjesszék és elfogadtassák az ő rendszerüket tulajdonképpen. Aztán hazaárulás, hogy idegen hatalom szolgálatába álltak az emberek, vállalták azt, hogy ők igen ebben dologban részt vesznek. Jó, most nem lehet mindenkit, mert van, aki kényszerűségből kerül bele egy ilyen helyzetbe, de tudatosan mellőzték a nemzeti érdekeket. Egy kis ember nyilván az sodortatik a tömeggel meg a többiekkel, de egy felelős vezető nyilván azt nem lehet úgymond külön választani a hazaárulás vágyától. Benne volt, tudta, mit csinál, hogyan csinálja. Tehát mondta a kollégám a diktatúrát, hogy ez egy diktatúra volt, itt nem lehetett úgy ugrálni. Valaki ugrált, mindjárt vitték, és ugye. Nem volt ott sok lehetőség arra, hogy visszabeszélni, meg megmondani a magunkét. Tehát még valamit lehetett, a rendszernek a hibáit, de kommunista
keretek között, ugye a Petőfi kör meg a Kossuth kör vitáin ugye elmondani, és hogy szocialista keretek között jobbat akarni, javítani rajta. De ennél többet nem lehetett. És így tovább. Tehát lehetne még sorolni itt a vádakat, ugye, hogy tulajdon elvétele. Hány embertől elvették a tulajdonát? A földjét, a házát, az ingatlanját. Belekényszerítették a TSZ-be, ugye, a parasztságot. Az is egy ilyen tulajdonképpen félig meddig rablásnak tekinthető. Nem tudom, minek nevezni ezt, ugye. Tehát ilyen dolgok történtek, és ebből a sok rossz dologból, hazugságból, megfélemlítésből, terrorból, diktatórikus intézkedésekből az embereknek elege volt. És ezért történt az, ami történt Magyarországon. Ugye ez időzítve, nem tudjuk, hogy mennyire volt ez időzítve. Nyilvánvaló, mondtam egy dolgot, a lengyelországi események történtek akkoriban éppen, és szimpátia tüntetés szerveztek a MEFESZ-nek az aktivistái, egyetemisták között, és ugye, ők igen mondtak, igenis kimegyünk. És a Bem tér már 50 ezer ember volt, ugye? És onnan mentek a parlament elé majd, Budapesten, ott 23-án. Nem volt semmiféle olyan fajta visszhangja a történetnek, hogy lehet, hogy segíteni kellett volna a magyaroknak? A nyugat örült annak, hogy a szocialista rendszeren rés történt, vagy rés alakult ki. Ennek örült a nyugat, és nyilvánvalóan ők szóban támogattak bennünket, szimpatizáltak a magyarországi eseményekkel, a magyar forradalommal, azonban tényleges segítséget nem nyújtottak. A külpolitikai kontextusához még az is hozzátartozik, hogy volt egy másik nagy nemzetközi politikai válság, a szuezi válság, ahol szintén összecsapott a két tömb, vagy keleti és nyugati tömb, abban a vetületben, hogy Szuezi csatornát államosította Egyiptom, amelyik a keleti tömbnek a támogatottja volt. És itt is háborús feszültség alakul ki, és amikor a szovjet elvtársak rászánták magukat az intervenció, hogy beavatkoznak Magyarországon, előtte megkérdezték a nyugatot, hogy ők mit mondanak erre. És a nyugat azt mondta, hogy ti érdekszférátok, ti területetek, ezt már eldöntöttük Jaltán, még 45-ben. Csináltok, amit akartok. Tehát ők nem akartak beavatkozni, mert tudták, hogy ez világháborús feszültség lett volna. Ebből világháború is lehetett volna. És azt mondták, hogy ti szóhezni vonultok vissza, ott léptek egy kicsit hátrébb, mi pedig majd Magyarországon nem avatkozunk be. Ugyanígy volt, Tito is megkérdezi Jugoszláviának az akkori államfője, hogy ő hogyan reagálna egy szovjet beavatkozásra. Leutaztak az elvtársak Brioni szigetekre Titóhoz, hogy őt is megkérdezzék, hogy mit csinálna, hogyha beavatkoznának. Tito azt mondta, hogy ő nem akar beleszólni ebbe a dologba, ugyanis a magyarországi akkori átalakulás olyan keretek között történt volna, mint ahogy történt Jugoszláviában egy emberarcú szocialista rendszer kiépítése. És ezért kellett őt is megkérdezni. Ő tehát akkoriban tömbön kívüli volt, már akkoriban a harmadik világ, el nem kötelezettek mozgalma már, ugye elindult. És nyilván egyik vezérlakját őt is meg kellett talán kérdezni, hogy ő hogyan reagálna, mint szomszédos országbeli. Uh-huh. És ő azt mondta, hogy ő nem akar beleavatkozni ebbe az ügybe. Nagyon érdekes ez a két tömb, ugye 1945 után, a második világháború lezárulása után, a keleti tömb és a nyugati tömb, és ugye azt tanítjuk a gyerekeknek is, és ezt hangzik mindenhol, hogy hát ez a két tömb mennyire egymásnak feszül, világ különböző részén proxy háborúk vannak, teljesen más az ideológia, és milyen érdekes, hogy egy 56-os eseményben ez a két tömb szépen leül és megegyezik egymással. És itt szeretném mindenképpen Borvendég Zsuzsannának a nevét megemlíteni, aki az utóbbi két évtizedben foglalkozik a kelet és a nyugati tömb kapcsolatával, rengeteg anyagot megvizsgált, és ő pont arra hívja fel a figyelmünket, hogy persze a felszínen ezek ideológiai ellentétben álltak egymással, katonailag megküzdöttek a világ különböző pontjai, mégis gazdaságilag ott a felszín alatt megvoltak a gazdasági kapcsolatok,
a két tömb között, bizony az Egyesült Államok és a Szovjetunió között, akár Magyarországot is felhasználták arra, hogy egy közvetítője legyen ennek, és hát akkor nem is lehet csodálkozni azon, hogy egy Magyarország és Szuez kérdésében meg tudtak nagyon egyszerűen egyezni egymással. Kitérünk egy dologra, amiről még beszélnünk kell, nem utolsó sorban, az pedig a zászló. Lényegében a zászló maga egy jelképé vált a forradalomnak. Beszéljünk egy kicsit erről, hogy hogyan jött az, hogy lényegében, most itt csúnya leszek, de ki kell vágni, vagy ki kell égetni azt a sarlót és azt a kalapácsot. Ez egy szovjet típusú címer volt, amely nyilván idegen volt a magyar nemzeti színek közepette. És amikor elindulnak a tüntetők a Műegyetemről a BEM-térre, már akkoriban kivágják a zászlóból a rákosi, avagy szovjet típusú címert. Ezzel is kifejezvén a célkitűzéseiket, hogy most már ők átmennek a politikai követelésekbe is, ugye. Ez is itt volt. Meg a nyilván akkor milyen címer legyen helyette, nem ez a címerünk. A Kossuth címer visszaállítását követelték. Ez a mai magyar címer csak korona nélkül. Ugye. Ez volt a címerünk, ugye, második világháború után, ez volt a címerünk 1849-ben, úgy, mikor Debrecenben kimondták a trónfosztást, ott is levették a koronát a címerünkről. Uh-huh. Ezt követelték vissza a felkelők a tankokon, már akkoriban lehetett látni ezt az új Kossuth címert, a felkelőknek a tankjain. Mikor volt mondható ki, és idézőjelben volt mondható, hogy itt elég volt? Hát talán decemberre csitulnak el a harcok teljesen Budapesten, de környékén és a meccsekben még mindig vannak harcok, ugye ilyen elszánt csoportok, a meccseki láthatatlanok, ugye azok még tovább utána is, december után is harcolnak. A szovjetek rémei voltak ők tulajdonképpen, mert nem találták őket meg, és mindig rajta ütöttek a szovjet elvtársakon, a szovjet hadseregen, ugye, akiket kivezényeltek ellenük, nehezen tudtak boldogulni, aztán felszívódtak végül is. És a forrásokban akkor miért pont november 11-e szerepel? Hát akkoriban szűnnek meg a budapesti harcok. És akkor ahhoz kell. Mondjuk azt, hogy addig akkora szélednek szét, ugye, a budapesti fegyveres csoportok. Korvin közben, Tűzoltó utca, Szénatér, és így tovább. Én nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttek, és hát egy kicsit visszautaztunk az időbe, és talán a hallgatók is átérezhették azt a terrort, félelmet, amit azoknak a fiataloknak és embereknek kellett átélni, akik ott voltak 56-ban, és akár a tüntetők között is. Szóval nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadták a meghívásomat. Köszönöm szépen. Köszönjük mi is szépen.